Ez a keménységmérő. Keménységmérő, igen. És egyébként, ha köszörülsz, akkor mennyit veszít a keménységéből az a... Semmennyit. Nem kéne. És akkor szoktál mérni ilyen előtte-utána keménységeket, és akkor az a, nem tudom, kétszázad, amit leszoktál köszörülni, nem tudom mennyit szoktál. 25 század általában. 25 század? Ja igen, 25 század. Átmérőben az azt jelenti, hogy 12,5 század a oldalanként. Hát ez puhább az a csap, mint a mellette lévő. Ha esetleg újra mérjük. Ott van. 4-re megy fel. Tehát akkor amitől... Nem puhább, nem. Ez, ja, De akkor emiatt akkor lehetne köszörülni, ezt a gyári technológia is megengedi, csak túlméretes csapágy kellene hozzá, azt meg majd mindjárt nézzünk, hogy tényleg nincs-e, vagy lesz-e. Félek, hogy nem lesz. De akkor amitől fél a internet népe, ugye, hogy meg sokan, akik értenek hozzá, azok közül is, hogy a keménység az elmegy a köszörüléstől, az nem szokott elmenni, ugye? Nem szabadna. Vagy hogyha nagyon durván köszörülik, akkor lehet, hogy kap akkor a hőterhelést, hogy kimegy az edzés, és akkor amiatt puhul vissza. Vagy hűtés nélkül, vagy... Hát hűtés nélkül nem lehet köszörülni. Ez olyan nem létezik. Vagy nem tudom, nem köszörülünk hűtés nélkül. De hát... Vagy nem elegendő hűtéssel, és akkor... Tengelyt megköszül az ember, ettől nem megy. Vannak tengelyek, amiket utána kell nitridálni, azt is meg tudjuk oldani. Aha. A BMW tengelyeknél előfordul olyan, amelyiket kezelni kell, felületi kezelni, és akkor kész, az visszaáll az eredeti értékre. Na, tanultam újat, úgyhogy köszi szépen, és akkor nézzük meg azt a túlméretes csapágyat.